Itt jön, nézd rá, Dino Commando. Remek, gyönyörű nap volt, napsütés, és nem látszott még az áttörés. Velem történt meg, nem kérdéses, más lett a DNS. Ahogy magamra nézek esténként, jól tudom, így jó, nem másként, mert sárkánygyíkként élek én, és nagy hősként. Dino, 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 Dino Commando, Dino, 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 Dino Commando. Ez történik ma a Dino Commandóval. Roger fékezhetetlen agya mindenkinek az agyára megy, amikor a Dino Commando semlegesíteni akar egy hatalmas gorilla mutánst. Az agysaurus támadása. Mondd, hogy á. Nos, úgy látom, minden rendben, Buzz. Te jössz, Caruso. Jaj, ne! Most voltam kivizsgáláson a házi orvosnál. Miért kell dinóként is megvizsgálni? Elvihetnénk az állatorvoshoz is, Caruso, de akkor kapnál egy pár védőoltást. Na jó. Mondd á. Csak a szíveteket tudom meghallgatni és megnézni a torkotokat. Sajnos nincsenek túl jó műszereim. Igen, na ez aztán a ritmus. Haver, amíg te zenét hallgatsz, mi fontos dolgokkal foglalkozunk. Haver, ez az igazán fontos dolog. Én nem zenét hallgatok, hanem a szívverésemet az új dinoszkópommal. Ez a legnagyobb előrelépés a dino egészségügyben az utóbbi néhány millió évben. Most nem csak hallgathatja a szívünket, hanem meg is nézheti. Nos, örömmel közlöm, hogy a szíved egyszerűen tökéletes. De ne felejtsd el, hogy rendszeresen vizsgáltasd ki magad, hogy mindig tudjam, hogy egészséges vagy. És ezzel a kis hasznos bigyóval most már tudok majd képeket küldeni dinoszerveitekről egy herpetológus barátomnak az egyetemen, aki majd alaposabban megvizsgálja dino egészségeteket. Nagyszerű, ez nagyszerű. Ha lenne Nobel-díj a dino egészségügyben, ön, Mr. Blair, biztosan megkapná. Na, nem olyan nagy dolog. Mikor valakinek ilyen magas az IQ-ja, akkor nincs elérhetetlen. Vigyázz, mert a túl sok ész szétveti a fejed, Roger. Mi nem vagyunk olyan okosak, de az ész nem minden. Láttalak a focipályán. Én meg mindig legyőzlek a motorversenyben. Fociban is jó lehetnék, ha akarnék. És bárki tud motort vezetni, de csak én tudok feltalálni dinoszkópot. Ha fontos dolgokról van szó, itt van, ami igazán számít. Szerintem mindannyian különlegesek vagytok, és az önbizalmatok hasznos lehet, amikor nagy célt kell elérni. Azt hittem, ha olajat adok az archaikus masszához, erősíti a hatását. Mire jó, ha a mutáns csak akkor alakul ki, ha fél? Öntsék ki a masszát, előről kell kezdenünk. Mi az, Miss M? Úgy néz ki, mintha Veloci nagy mennyiségű masszát öntött volna az óceánba. Azaz alak nem törődik a környezettel. Ó, dehogy is nem törődik. Szeretné, ha nagyobb lenne a felmelegedés, hogy a világ megfelelő hely legyen a dinoszauruszok visszatéréséhez. Meg kell tisztítanunk a vizet. Ez úgy látszik, különbözik az eddigi masszáktól. Így van, Max. Ez fennmarad a víz felszínén, és nem úgy terjed, ahogy általában. Innen nézve jobban hasonlít az olajra, mint a masszára. Akkor jobb lesz, ha utána nézünk, mielőtt belefognánk. Csak a magad nevében, Maxwell. Mint környezetvédő és feltaláló, rendelkezem azzal az eszközzel, ami nekünk most kell. A vadonatúj szupermassza szívógéppel. Ez a kicsike nem csak néhány liter masszát szív be, de porszívó is lehet. És ez nem minden. Ha pedig így állítod be, még a lufit is felfújja. Igen, ez tényleg nagyon hasznos találmány, Roger. De van valami, amit a fociból tudok. Ha azt akarod, hogy a terved sikerüljön, először gyakorolnod kell. Gyakorlat teszi a mestert, amint tudjátok. Az űrhajósok is begyakorolják a mozgást, mielőtt kilövik őket az űrbe. De az a folt ijesztő gyorsasággal terjed. Indulás!
Jól van, srácok, akasszátok össze ezeket a neoprén rudakat, és tereljétek a foltot. Én meg felszívom. Hé, pont ilyeneket használtunk az úszódában. Roger, tényleg nem akarod először kipróbálni? Gyakoroljanak az amatőrök. Tegyétek be őket a vízbe. Oda kormányozom a hajót. Ez az! Elúszott, Roger. Betoltad egy kötfelhőbe. Most már azt sem látjuk, mit csinálunk. Jobb lenne, ha én kormányoznék. Tudom, hogy kell kormányozni egy hajót. Csak egy hirtelen hullám volt. Elkezdem szívni. Most kormányoz! Hölgyeim és uraim, küldetés teljesítve, köszönhetően Roger Blair remek kis kütyűjének. És a mi remek olajterelésünknek. A remek kormányzásnak. És a remek énemnek. Itt Tanárosaurus. A műholdas radar dinókat jelez a környéken. Átküldtem a koordinátákat a GPS-etekre. Oké, Mizel. Értettük, Tanárosaurus. Megoldjuk. Király! Azt nézzétek! Ez nem valami biztató. Elhagyatott. Hú, ismerem ezt a logót. Egy állatvédő szervezet. Sérült vadállatokat gyógyítanak, majd visszaviszik az élőhelyükre. Az az állat, amelyik most megsérült, legalább 100-as cipőt hord. Dino! Igen, a félelmetes zászlósaurus. A személyzet elvitte a mentőcsónakot, értesítsük a parti őrséget. Bármi is volt, ami elől menekültek, az is partra szállt. Ez fura. A nyomoknak itt vége. Nézzétek! Baby gorilla nyomok. A kicsike elfuthatott, amikor meglátta a mutánst. Hogy fogjuk követni a mutánst lábnyomok nélkül? Na, gond megtalálni egy mutánst? Nem. A csoda segítségével, ami a két fülem között van. Fülzsír. Egy radar. Nagyszerű! Ez kell nekem, mert egész nap annyira szörnyen viszket a hátam. Nézd, mit csináltál, Caruso! Feltöltötted! Ne izgulj, Roger! Még mindig itt van az orrunk. Az meg mire jó? Nem az igazi orrunk, a dino orrunk. A dinoknak sokkal jobb az orruk, mint az embereknek. Igaza van, a T-rexnek van a legjobb szaglása. Megpróbálom szag alapján megtalálni. Jöjj, Dino! Jöjj, Dino! Nem a legjobb orr kell ide, tesó, hanem a legjobb agy. Majd én megtalálom. Őserdő? Dinoszauruszok? Egy gorilla? Ez annyira ismerős. Igen, láttam egy ilyen filmet. Igen! Micsoda lehetőség! Felveszem a kutatást, feltöltöm az internetre, és híres rendező leszek. És nyerek egy olyan kis aranyszobrot! Hogy is hívják? Oswald. Igen, így lesz. Megnyerem! Megnyerem! Dr. Veloci, jelzéseket fogunk egy óceáni szigetről. Pedig nem is folytatunk kísérletet azon a területen. Ezek nem is mutánsnak tűnnek. A tökéletes dinoszauruszok! Készítsék a helikoptert! Elmegyünk arra a szigetre!
Várj csak! 1, 2, 3, 4. Érzem, itt egy mutáns lény. Ott van a fák mögött. És a szaga veszélyes. Én egyáltalán nem érzem fenyegetőnek. Megyek, elintézem a szerencsétlent. Dermesz! Neked is, kispajtás? A kispajtás megtalálta új mamáját. Ismerem ezt a fajt. Olyan intelligensek, mint az emberek. Megmutatom. Látjátok? Megmondtam. Pont mint egy ember. Dermesztek! Leszívom! Készüljetek fel! Én fedezlek! És én felveszek mindent. Mondtam, hogy mutánst érzek. Jó nagyot. Az most nem számít, hogy igazad volt-e, Roger. Menjünk, mentsük meg a kicsikét. Vidd a dinohácsodat az utamból, Max! Bocsánat. Ne! Buzz! Azt hitte, bántani akarom. Ó, nagyszerű. Akkor most nagyon támadó lesz. Roger, még mindig nem lehet használni a radart. De jó, bekapcsolom egy pillanat. Te mit akarsz? Érzelem. Pátosz. Szeretném, ha a közönség érezné a kiváló tudósunkban zajló zűrzavart, ahogy küzd, hogy leküzdje emberi gyengeségét. Igen, talán nem vagyok tökéletes, de elég okos vagyok, hogy elkapjak egy mutánst. Működik? Na gyerünk! Uram, elvesztettük a dinoszauruszokat, de vesszük a mutáns jeleket. Akkor azt kövesse! Meg akarsz védeni, ugye? De te vagy a gorilla bébi, aki egyedül van az őserdőben. Ha magányos vagyok, mert nincsenek ott a barátaim, vagy a családom, én videójátékot játszom. Van egy, ami tetszene neked? Igen! Na! Ez az! Jó vagy! Szerintem a zene is tetszeni fog. Táncoló mutáns! Király! Ha nem látnám, el sem hinném. Hú, elfáradtam. Ha? Szia, kis pajtás, hát itt vagy? Most már a mutáns is eltűnt. Van még egy gyenge jel, uram. Túl gyenge egy mutánshoz, vagy dinoszauruszhoz, de azért ellenőrizzük. Buzz, remélem velem is táncolsz egyet. A kicsike egyszer csak visszaváltozott, váratlanul. Vajon miért? Dermesszük őt, mielőtt megint mutálódik. Ne! Ez túl unalmas lenne a kitűnő díjnyertes filmemhez. Valami más kell. Valami drámai. Valami olyasmi.
hogy Veloci helikoptere egyenesen felül tart. Felejtsd el, Caruso, nem fogunk várni a te meglepő befejezésedre. Hát nem is kell, mert Veloci helikoptere egyenesen felé tart. Jobb, ha átmegyünk Dinóba, még mielőtt ideér és felismer. Ti mindig csak dinók akartok lenni, hogyha nehézségbe ütköztök. Itt az emberi agy segíthet, és nem a dino erő. Ó, ne ilyen hevesen, Roger, mert a végén az önbizalmattól Egosaurusszá válsz. Sajnálom, hogy emlékeztetlek, de elkövettél már néhány hibát. Hol volt az agyad akkor? Oké, talán nem tudok mindent, de azt tudom, hogy szabadulhatunk innen. Veloci radarja a masszát és a dinókat érzékeli. Vagyis ha átalakulunk, követni tud minket. De ha emberek maradunk és elbújunk az erdőben, soha nem bukkan ránk. Akárki is van ott, van valamilyen, amit érzékel a radar. Nagyon gyorsan meg kell találnunk. Ezt nem értem, nem találhattak meg ilyen könnyen. De mégis, most mi legyen, agyszaurusz? Talán meneküljünk arra. Körülvettek! Mindenről csak én tehetek. Sajnálom. Tényleg jó érzékem van a technikai dolgokhoz, de azt nem akartam elmondani, hogy másban nem vagyok túl jó. És ezt most elég nehéz volt bevallani. De valamit elmondanom még nehezebb. Fogalmam sincs, hogy most mit csináljunk. Talán Miss Moynihan segít. Önök előtt vannak, mozogjanak! Nem tudom, hogy találtak meg, de bármikor itt lehetnek. Értem. Felszívtad a masszát a vízből? Igen. És most is nálad van? Igen, de miért? Veloci a masszát érzékeli, ami nálad van. A te radarod is azt a jelet veszi. Ó, tényleg, milyen igaz? Most, hogy ekkora hibát követtem el, ki tud minket segíteni a bajból? Ó, hát nem hiszem, Roger. De az a Baby Gorilla mutáns barátotok, ő talán segíthet. Azt mondtad, akkor mutálódott, amikor félt, nem? A fák mögött! Gyorsan! Itt vannak! Rendben, srácok. Most azt csinálom, amiben jó vagyok, és ti is csináljátok, amihez értetek. Kezd te, Buzz! Találtunk egyet. Ez egy pteranodon, egy tökéletes! Kapják el! Veloci elkapta Buzzt. Ez az! Segíts! Gorilla lány! Segíts! Mi történt? Köszi, gorilla lány! Hagyják most a mutánst! Kapják el a dinókat! Na ez aztán igazi csapatmunka! Micsoda befejezés! Látványos! Csodálatos! Csodálatos! Fantasztikus! A mai napról lesz mit írnom a naplomba. Felszívtuk a masszát, itt volt Veloci, megmentettünk egy gorillát. Jó, ne aggódj, pajtás. A parti őrség értesíti az állatvédőket, hogy velünk vagy. Ők elintézik, hogy visszakerülj az őserdőbe. Addig meg nálam fogsz lakni. Na, az is elég veszélyes. Srácok, szégyellem magam a nagyképűségemért. Azt hittem, hogy nekem csak jó ötleteim vannak. Az önbizalom jó dolog, Roger, de az is nagyon fontos, hogy tisztában legyél azzal, amit nem tudsz. Ki nem tudja? Vicceltem. Nem tudom, hogy Roger mit tud, de én mindent a filmkészítésről, és erre a filmre nincsenek szavak sem. Már megvan a megfelelő cím is. Caruso,
Irving Caruso izgalmas filmje, Dino Gorilla támad Manilában. Caruso. Tudom, nem Manilában volt, és akkor... Nem az a baj. Már akartam mondani, ilyen nagy felbontásban csak 10 másodpercet tudsz felvenni. Mi? És akkor mit vettem fel? Aranyszobrot! Hogy is hívják? Aszfalt? A filmem! Ha jól meggondoljuk, igazából nem is volt filmed, Caruso. Ezt is tudom. Nem kell dinóvá válnod, hogy segíts megmenteni a Földet. Egyszerű. Használd tovább, hasznosítsd újra. Magyar hangok. Csondor Kata, Előd Álmos, Előd Botond, Szabó Máté, Svetlov Balázs, Szabó Éva, Megyeri János. Magyar szöveg Sebestyén Krisztina, hangmérnök Hajzler László, gyártásvezető Rajtai Erzsébet, szinkronrendező Vági Tibor. A szinkront a Mirax megbízásából a